Egyébként, hogyha egy-egy videómban valamit szerinted rosszul mondok, vagy orbitális nagy hülyeséget beszélek, akkor nyugodtan írd azt a kommentekben, én is csak így tudok fejlődni, hogyha tudom azt, hogy mi a rossz, valamint valamikor a jövőben, nem mondom azt, hogy most, de valamikor a jövőben szeretném újraalkotni a régi videóimat. Egyrészt azért, hogy még több infóval kiegészítsem, napra készebb legyen, másrészt pedig azért, hogy kijavítsam a hibákat, amiből így utólag nézve van bőven. Valamint azért is, hogy egy-egy régi témát, elsüllyedt témát újra a felszínre hozzak. Szóval ne fogjátok vissza magatokat továbbra sem Modellent a kommentekben, tessék nyugodtan bátran mindenhez hozzászólni, akár rosszat, akár jót, jöhet minden, és mielőtt el nem felejtem, itt lesz a leírásban a Discordom, tessék oda is nyugodtan bátran csatlakozni hozzánk, gyűlünk ott is szép számmal. Ennyit is a kötelezőkből. Ebben a videóban egy olyan témát hoztam, amit ti kértetek. Legalábbis e-mailekben, kommentekben a videók alatt mindig előbukkan a Rasputin név, és nálam is terben volt már a listán, de most jött el az ideje annak, hogy beszéljünk is róla. Nem hosszan, de egy rövid kis videó keretein belül. Na de ki is volt az a Rasputin? Miért érdekes az ő élete? Miért mondják azt róla, hogy látta a jövőt? Ő volt az az ember, aki nem akart, vagyis inkább nem tudott meghalni. Úgy is emlegetik őt a történelemben, mint az elpusztíthatatlan gonosz. Legalábbis többször is megpróbálták őt eltenni lábalól, és csak sokat szóra sikerült. Hát erről a témáról, magáról Rasputinról lesz szó a következő percekben. Pokrovskoye, Oroszország. Ebben a faluban született Grigorij Jefimovics Rasputin 1869. január 21-én. Amit tudni kell Rasputinról így előjáróban, az annyi, hogy szinte felnőtt koráig nem tudott helyesen írni és olvasni. Köszönhetően annak, hogy gyerekként nem tanult, mert egyrészt nem volt hol, másrészt nem volt senki, aki tanítsa. Már csak akkor tanult meg írni és olvasni, amikor már nagyobb lett, felnőtt lett. De azt is csak magától és csak úgy nagyjából. Nem okozott neki problémát egy-egy szöveg elolvasása, meg bármit le tudott írni, amit akart, de az alapvető műveltség az nem volt 100%-os. Ezt azért is tartottam fontosnak elmondani, mert ahhoz képest, hogy nem egy géniuszról beszélünk, ahhoz képest elég fontos döntéseket hozott, és szinte ő hozta meg a döntéseket az orosz cár helyett. Erről majd még később úgyis beszélek majd, de néhány mondat elég vissza a gyerekkorára. Elmondások szerint Rasputin szülei parasztok voltak. Gazdálkodtak a földeken, dolgoztak. Viszont a fiú Grigorij nem szerette volna követni a szülők példáját, és az elmondások szerint elég zűrös életet élt fiatal korában. Ivott, bulizott, lopott, és persze egyik lány után jött a másik. A beszámolók szerint elég gyakran csak úgy odament a nőkhöz, és mint aki jól végezte a dolgát, elkezdte őket vetkőztetni. Elég gyakran mutogatta nekik azt, ami vele egyidős. Mondhatjuk úgy is, hogy úgy viselkedett, mint egy igazi szatír. De lehet, hogy a szatír is egy enyhe kifejezés, de egyszer csak megváltozott. Abba hagyott ezekkel a furcsa szokásaival, és megállapodott. Feleségül vette Praskovja Dubrovinát, akiről nem találtam képet, viszont a közös gyermekeikről már igen. Ezen a képen magát Rasputint és a 3 gyermekét láthatjuk, az életben maradt gyermekeket láthatjuk, Mariát, Varvarát és Dimitrit. Azért mondtam azt, hogy az életben maradt gyermekeket, mert ezen 3 gyermeken kívül még született 4 gyermek, de ők már gyerekkorukban meghaltak. És most kezdődnek csak igazán az érdekes fejezetek Rasputin életében. De mondhatnám úgy is, hogy a titkos fejezetek. Mert máig nem lehet tudni, hogy miért döntött úgy, ahogy, de egyik pillanatról a másikra azt mondja, hogy emberek, én megvilágosodtam. Mától én szentnek állok. Egy szent vándor leszek. Zarándok útra indulok, és az lesz a fő célom, hogy bejárjam a világ legnagyobb szent helyeit. Kolostorokból templomokba járjak, fejlődjek, tanuljak. És ez így is történt, sőt, szerzetesnek állt. Később azt mondta, hogy ő egy percig sem maradt tovább a kolostorban, mert ez nem neki való. Azzal az indokkal hagyta ott a szerzeteseket, hogy túl sok ott az elfojtott vágy, és hogy túl sok a homoszexuális, és ő ezt már nem bírja tovább. Ironikus, hogy ennek hatására egy szekta tagja lesz. A Lisztek szekta tagja. Otthon csinál a pincében egy kápolnát. A saját otthonában, ahová mindenkit nagy szeretettel vár, lehetett nála gyónni, prédikált a hívőinek, stb.
azonban a hlisztek azt vallották, hogy a bűnt csak is bűnnel lehet meggyónni, kiváltani. Ez a másnaposságra alkoholt elve, csak épp bűnökkel. Hát hadd ne mondjam, hogy ez egy elég sötét múltja volt Rasputinnak, és ezt soha nem is tudta magáról levakarni, ugyanis azt mondta a híveinek, hogyha meg akarod bánni a bűneidet, akkor a legjobb az lesz, hogyha most elkövetsz egy bűnt. De a legjobb az lenne, hogyha ezt a bűnt velem követnéd el. Hát egyes fentmaradt jegyzetek szerint egy-egy mise Rasputin pincéjében valahogy úgy nézett ki, mint egy kőkorszaki pornófilm. Mindenki mindenkivel, persze kizárólag a bűnöktől való megtisztulás érdekében. Na most képzeljétek el, hogy egy ilyen ember, akinek ilyen múltja van, egy ilyen ember irányítson szinte egy egész országot, az orosz birodalmat. Igen, ez gyakorlatilag megtörtént, de ne siessünk ennyire előre. Először ismerjük meg a másik felet. Az orosz birodalom vezetőségét, a Romanov házat. Azon belül pedig II. Miklós orosz herceget, az orosz birodalom utolsó császárát. A legegyszerűbben talán úgy tudnám megfogalmazni, csak hogy érthető legyen, és azért is csak lényegre törően, mert II. Miklós élete nem olyan fontos a témánk szempontjából. Szóval ezen a képen II. Miklós orosz cárt láthatjuk a családjával együtt. Balról Olga, Mária, II. Miklós, felesége Alexandra Fjodorovna, Anasztázia, Alexei és Tatjana. Ami feltűnhet ezen a képen, hogy csak egyetlen egy trónörökös van a sorban, Alexei, aki ráadásul hemofíliában szenvedett, vérzékenységben. A betegség lényege, és csak pár mondatban, a beteg szinte bárhol vérezhet, de a legsúlyosabbak az izomvérzések. A hemofíliában szenvedő betegek izületei folyamatosan tönkre mennek, már annyira, hogy egy idő után lábra sem tud állni, mert elsorvadnak az izmai. Ma hál' Istennek ez már egy kezelhető és kordában tartható betegség, de akkoriban, a 20. század elején ezt akkoriban gyógyíthatatlannak tartották. És ez emésztette is a cárt és a cárnét. A cárnét főleg azért is, mert ezt a betegséget gyakorlatilag ő hozta magával. Az ő nagyanyjától, Viktória királynőtől. Volt egy kis bűntudata is emiatt. A cárt pedig azért is emésztette, mert mivel ez egy kromoszómához kötött betegség, a lánygyermekeiknél ezért nem jelent meg, csak az egyetlen fiúknál, a cár tudta azt, hogy ha tegyük fel, születne még egy fiúgyermek, az úgy szint nagy valószínűséggel szintén hemofíliában szenvedne. És azt kérdezte magától, hogy na de akkor ki fogja örökölni a trónt, ki lesz a következő orosz herceg, ha a fiam nagy valószínűséggel nem él majd sokáig. A kis Alexei hemofíliáját persze titkolni kellett. Mindenki előtt. Mert ha kiderült volna, hogy a trónörökös egy szinte már halálos betegségben szenved, és nincs, aki fellépjen II. Miklós esetleges halála után a trónra, az kőkeményen odavágna az orosz birodalom mérhetetlen stabilitásának. A kis Alexei minden mozdulatát, lépését katonák figyelték. A cárevics szinte kis túlzással egy ilyen burokban tartották, hogy nehogy bárhogy is megsérüljön, mert akkor az számára végzetes lenne. 8 évesen például annyira megsérült, és ezt az annyira megsérült dolgot ezt úgy kell érteni, hogy lett egy kis horzsolás a lábán, és beütötte a lábát, és sehogy sem tudták elállítani a vérzést, és már papot is hívtak, hogy adja fel neki az utolsó keretet, mert ha továbbra is ilyen mértékben vérzik a seb, akkor a kis cárevics valószínűleg már nem éli meg a reggelt. De megélte. És ez a betegség egyre jobban felemésztette az egész családot. Mindig ott lebegett a fejük fölött az, hogy mi van akkor, hogyha a kis trónörökös, a kis Alexei holnap újra megsérül, de azt már nem viseli majd ilyen jól. Ezért az orosz cárné bármire képes lett volna. Tényleg bármire, csak valaki segítsen már és gyógyítsa meg az egyetlen fiát. Teltek múltak a napok, hónapok, majd felröppentek olyan hírek a Romanov háznál, hogy van itt egy gyógyító. Rasputinnak hívják, és állítólag kézrátétellel gyógyít. Ért a lovak nyelvén, a közelében a tehenek több tejet adnak, látja a jövőt, hát szinte isteni adottságai vannak. Ráadásul, hogyha belenézünk a szemébe, akkor olyan, mintha olvasna is a gondolatainkban. A cárné természetesen azonnal azt mondta, hogy kerüljön bármibe is, hozzáadjuk ide ezt a Rasputint, bármit megadunk neki, csak gyógyítsa meg a fiunkat. Ez így is lett.
mármint tényleg körbeugrálták Rasputyint. A Romanov háza nap minden percében Rasputyin kívánságait leste, bármit kért, azt megadták neki. Persze ehhez az is kellett, hogy elérjen valamilyen eredményt, gyógyulást Alexei hemofíliáját illetően. És igen, ezt el is érte. Az akkor gyógyíthatatlannak hitt betegséget Rasputyin csak úgy megoldotta. Legalábbis Rasputyin megjelenésével a kis cárevics sokkal jobban érezte magát. De ne gondoljunk arra, hogy a sztáret tényleg csupán kézrátétellel kezelte és enyhítette a hemofília tüneteit. Nem, csupán megparancsolta, hogy ennek a gyereknek mától nem szabad szednie semmilyen fajta gyógyszert. Semmilyen gyógyszert. És azzal, hogy Alexei egyik napról a másikra nem szedett semmilyen gyógyszert, hirtelen jobban lett. És persze a királyi család ezt rögtön Rasputyin számlájára írta, hogy hát ez az ember tényleg olyan jó gyógyító, mint amilyennek mondják. Még csak tegnap jött, de a fiam már most sokkal jobban érzi magát. Ezt akkoriban még nem tudták, de idővel persze mindenki rájöttek, hogy a kis Alexeinek nem kellett volna szednie aspirint. Akkoriban azt hitték, hogy az aspirin majd segít a cárevics állapotán, azonban mára már kiderült, hogy ez csak olaj volt a tűzre, ugyanis az aspirin vérhigító hatású. Vagyis vérhigítót adtak egy amúgy is vérzékenységben szenvedő betegnek. Hát persze, hogy amint abba hagyta a vérhigító az aspirin szedését, persze, hogy azonnal javult az állapota. És tény, hogy az ötletet maga Rasputyin adta. De a királyi család nem látta ezt az összefüggést. Nem látták azt, hogy a gyógyszerek azok rosszak is lehetnek. Azt látták, hogy jött egy ember messziről, és igaz, hogy nagyon sok rosszat mondanak róla, meg hogy kihasználta a híveit, de akkor is. Ez az ember tud valamit. A fiam egy picivel jobban érzi magát, sokkal jobban, mint tegnap. És mindez nem másnak, és nem a gyógyszerek hiányának, hanem a magasságos Rasputyinnak köszönhető. Ez a fajta mérhetetlen rajongás egészen addig tartott, amíg a szolgálólányok és mindenki, aki csak tudott a palotában, a sztárec közelségéről, el nem kezdte terjeszteni azt a hírt a nagyvilág, de legfőbbképp az arisztokraták, a befolyásos emberek számára, hogy az orosztári családban van egy fickó, aki egy csaló, aki szinte azt csinál, amit akar, és a cárné is azt csinálja, amit ez ördög mond. Igen, tényleg ördögnek becézték. Amikor ez a hír elterjedt, és amikor már II. Miklós is látta, hogy gyerekek, ez így nem lesz jó. Egyre csökken a népszerűségünk, hülyét csinálunk magunkból, hogy egy ilyen sarlatára bízzuk a fiunkat. Ezért II. Miklós cár 1911-ben kitiltotta Rasputyint a királyi udvarból. Azonban Rasputyin kiutasítása nem volt egy olyan egyszerű feladat. Mármint valóban kitiltották, és valóban elhagyta a királyi család palotáját, de visszajött. Panaszkodni. Azzal panaszkodott a cárnénak, most nem a cárhoz fordult, hanem a cárnéhoz, tudta, hogy ő engedékenyebb, hogy Jermogen püspök és Iliodor rendházfőnök megverték őt. Keresztekkel verték, és arra kényszerítették, hogy esküdjön meg arra, hogy megváltozik, és nem tünteti fel rossz színben az ortodox egyházat. A cárnénál való panaszkodás eredményes volt, ugyanis a cárné megsajnálta Rasputyint. Előtört belőle az a gondolat, hogy az emlék, hogy hát mégiscsak ő volt az, aki meggyógyította az egyetlen fiát, ezért a cárné, a képen látható két úriembert, a püspököt és a rendházfőnököt is megfosztotta azonnal a beosztásától, és már csak szerzetesként dolgozhattak tovább. Egyébként, és azt csak mellékelten jegyzem meg, hogy nem hiába ugrott a cárné Rasputyin minden szavára. Nem hiába fogadta vissza az udvarba, és nem hiába bocsájtott el a püspököt és a rendházfőnököt is azonnal az egyház éléről. Ugyanis előkerült egy levelezés, amiben a cárné azzal zárja a Rasputyinnak írt levelét, hogy szívem a tiéd, szeretlek és csókollak, kedves. Igen, a cárné oda és vissza volt Rasputyinért, és ezzel nem volt egyedül. Vannak olyan elbeszélések, hogy szinte az egész udvarházzal volt valamilyen viszonya Rasputyinnak, és ma már ezt nem sokan értik, hogy ez hogy lehetett, vagy hogy miért lehetett, hisz köztudott, hogy egy elég magával nem törődő férfi volt, több napos ételmaradék száradt a szakállában, nagyon büdös volt, igen, többen arról írnak, hogy nem lehetett egyszerűen kibírni mellette, annyira büdös volt, és maga Rasputyin is azt írja az egyik levelében, szinte szó szerint, saját magáról, hogy 6 hónapja nem cseréltem alsóneműt.
Az orosz királyi család olyannyira visszafogadta Rasputyint a palotába, hogy most már nem csak püspököket távolítottak el a helyükről, és engedjétek meg, hogy a becenevén szólítsam Rasputyint az ördög szavára, hanem ezek után már politikai döntésekben is kikérték a véleményét. És az ördög mondta meg, hogy ennek a miniszternek, meg annak a miniszternek mennie kell, a helyére pedig őt rakjátok, mert neki szőke a haja, és én látom, hogy ő nagyon tiszta szemű. Időközben a már korábban is említett Iliodor, az ex-egyházfőnök, ezen a képen jobb oldalt láthatjátok, szóval Iliodor bosszúból, mert mi az, hogy Rasputyin szavára engem száműztek az egyházból, és emiatt külföldre kellett menekülnöm, ezért bosszúból felbérelt egy prostituáltat, hogy egy romantikus éjszakán ölje meg Rasputyint, minden rossznak okozóját. Azonban Guseva nem járt sikerrel, hisz mint az ezen a képen is látszik, Rasputyin túlélte. És ezen a képen pont a kórházban gyógyulgat a gyilkossági kísérlet után. Semmi baja. Azt mondták, hogy ennek a fickónak is 9 élete van, mint a macskáknak. Ez majd a későbbiekben is fontos lesz, ugyanis tényleg nagyon nehezen tudták őt eltenni lábalól. Időközben kitört az első világháború, és Rasputyin egy jóslattal látta el II. Miklóst. Azt írta neki egy levélben, hogy ha belép a háborúba, akkor a Romanov ház kihal. Magyarul, hogyha II. Miklós belép a háborúba, akkor a családjának összes tagja az életével fizet ezért. Persze II. Miklós nem hallgatott rá, mert ki ez az ember, hogy megmondja, hogy én mit csináljak, mint egy cár. Én vagyok II. Miklós cár, és nehogy már Rasputyin mondja meg, hogy én mit csináljak. Miklósnak már kezdett elege lenni Rasputyinból, a cárnénak persze nem, hisz, mint azt már mondtam, szeretők voltak, ezért II. Miklós 1914-ben bejelenti, csak azért is belép a háborúba. Rasputyinnak volt még egy jóslata is. Azt mondta, hogy azt érzi, nem tudja, hogy honnan, de azt érzi, hogy hamarosan meg fog halni. Azt is hozzátette, hogy ha egy egyszerű ember öli majd meg, akkor II. Miklós továbbra is hatalmon marad. De ha a cári család egyik tagja, vagy bárki, akinek köze van a cárhoz, akkor a királyi család összes tagja, beleértve a lányokat és a kis trónörököst, 2 éven belül mindenki halott lesz. Ez így is történt. Másfél éven belül, 1918. július 17-én az egész cári családot a pincébe hívták. A gyerekeknek azt mondták, hogy álljanak össze egy fénykép erejéig, majd következett a vérfürdő. Minden pontosan úgy történt, ahogy azt a starec megjósolta. 2 éven belül a cári család összes tagja halott volt. Rasputyin nem csak a királyi család, hanem a saját halálát is nagyon jól megérezte. Tény, hogy nem volt nehéz ezt megéreznie, hisz úgy alapból nagyon sokan kívánták a halálát. Az orosz nép szemében minden rosszért ő volt a hibás. Például a Szentpétervári palotában Vladimir Puriskevics azt mondta, hogy ha lesz rá alkalma, akkor biztos, hogy úgy öli meg Rasputyint, mint egy kutyát. Azonban nem Puriskevics volt az első, aki ezt meg is próbálta, hanem Felixovics Josupov, a cár egyik rokona, aki egyébként teszem hozzá, hogy egyes elméletek szerint szerelmes volt Rasputyinba, és azért szerette volna megölni, mert visszautasította őt. Szóval Felixovics Josupov volt az első, aki eldöntötte, hogy 6. ha szakad, eltünteti az ördögöt a föld színéről. Kieszelt egy trükköt. Meghívta Rasputyint a palotába azzal az indokkal, miszerint a város egyik legszebb asszonya szeretne vele beszélgetni. Az őrült pap természetesen azonnal kapott az alkalmon, és amíg türelmetlenül várta, hogy hol van az a szép hölgy, aki szeretne vele találkozni, addig ciánnal mérgezett süteménnyel is borral kínálták. Elvileg direkt úgy rendezték be a szobát, hogy úgy tűnjön, mintha már valaki korábban ettek volna a süteményből, hogy még csak véletlenül sem merüljön fel Rasputyinban, hogy valakik meg akarják őt mérgezni. A terv működött, ugyanis olyan sokáig váratták, hogy a starec evett és ivott is a ciános borból és sütiből, de valamiért meg se érezte. Csodálkoztak is a merénylet tervezői, hogy ez hogy még mindig él. 10-szeres adagot kapott, kis túlzással már akkora földön kellett volna hevernie, amikor a szájához emelte a süteményt, de semmi. Ez még mindig mosolyog és türelmetlenül várja a város legszebb hölgyét. Amikor Josupov látta, hogy a méreg szinte semmit sem használt, sőt, Rasputyin még boldogabb volt, mint korábban a süti miatt,
Ezért elővette a fegyverét, és rálőtt Grigori atyára, és szinte már kabaré, ami ezek után történt, azért, mert Rasputin még ezek után is életjeleket mutatott. Verték, ahogy tudták, többször is rálőttek, fejbe lőtték, megkötözték, majd egy folyóba dobták, és ami erősíti azt a legendát, miszerint ennek a fickónak annyi élete van, mint egy macskának, az az, hogy a vizsgálatok szerint a halál oka nem a ciánmérgezés, nem a fejbelövés, vagy az, hogy úgy agyonverték, mint a dunyhát, hanem a fulladás volt. Fulladás miatt halt meg. Az ujjai még véresek voltak, és a boncoláskor még vizet találtak a tüdejében. Ami magyarul azt jelenti, hogy még a jég alól is próbált kiszabadulni. Véresre kaparta a jeget egy fejlővés után. Ezt azért bárhonnan nézzük, ez nem kis teljesítmény. Na de ezek alapján ki is volt az a Rasputin? Tényleg egy különleges emberről volt szó, aki már természetfeletti képességekkel rendelkezett? Hogy volt képes egyáltalán beszélni az állatokkal? Hogy volt képes előrelátni a jövőt? És miért nem tudott meghalni? Miért volt a nők számára ilyen vonzó? Az utóbbi kérdés nekem is problémát okoz, viszont a többire megpróbálok válaszolni a szerint kis szubjektív véleményem szerint. Először is azért gondolták azt, hogy ért az állatok nyelvén, mert egy eltűnt ló kapcsán egyszer azt mondta, hogy keressétek az eltűnt lovat a falu leggazdagabb istállójában. És lám, a ló tényleg ott volt, magyarul semmi köze nincs a történetnek ahhoz, hogy bármikor is eszmecserét folytatott volna a lovakkal, sőt, ennél a történetnél az is lehet, hogy ő maga lopta el, és azért tudta megmondani, hogy hol kell keresni az eltűnt lovat. Hogy volt képes látni a jövőt? Hát igazából Rasputin nagyon sok mindent mondott. Azt is mondta, hogy a bűnöket csak bűnökkel lehet meggyógyni, az elfogult hívek pedig el is hitték. Minden nap jósolt valamit, és ezek közül valami bejött, valami nem. A halálláról is elég sok legenda terjeng. Elméletileg Grigori atya nem is evett a süteményből, és a borból sem ivott, mert nagyon nem volt egy édes szájú, alkoholt sem ivott, húst sem evett. Szóval az, hogy Rasputin evett a mérgezett süteményből, az szintén olyan, mint egy legenda. Hisz a boncoláskor sem találtak semmit a gyomrában, sőt, akik ismerték őt, ők azt mondták, hogy egyszerűen nem tudják elképzelni róla, hogy ivott volna a mérgezett borból, és evett volna a mérgezett süteményből, mert ő nem evett és nem ivott ilyeneket. Az egyetlen dolog, ami tényleg cáfolhatatlan és tagadhatatlan, az az, hogy a fejlővés után még mindig életben volt. Tényleg próbálta magát kikaparni a jég alól, de elfogyott a levegője. Ez tényleg elképzelhetetlen, és szinte felér egy csodával, de igaz. Hisz ezt nem csak leírások, nem csak jegyzetek, hanem fényképek is alátámasztják. Szerintem Rasputin hírnevéhez főként az járult hozzá, és azért lehetett ő abban az időben ilyen nagy, idézőjelesen nagy, mert egyrészt jókor volt jó helyen, pont véletlen olyan tanácsot adott a kis trónörökösnek, ami pont segített. Másrészt azért is volt ilyen híres, mert akkoriban a tudomány még nem volt olyan fejlett, mint ma. Nagyon sok mindenre akkoriban még nem tudták a választ, és persze nagyon ritka volt az, hogyha valaki akkor az orosz birodalomban tanulhatott. És ez mind-mind így összegezve, az iskolázatlanság, a tudatlanság és persze a naivitás nagyban hozzájárult a ninfomán Rasputin felemeléséhez. Nagyon sok ilyen Rasputinhoz hasonló tanító, kókler van és volt a történelemben, viszont azt már nem sokan mondhatják el magukról, hogy kis túlzással gyakorlatilag beleszóltak egy birodalom vezetésébe. És ezért is olyan nagy az ő története. És ha már úgy jellemeztem őt, mint a ninfomán Grigori atya, akkor egy apró kis érdekesség így a videó végére, és bizonyára nagyon sok mindenkinek egy elég gyomorforgató érdekesség lesz, és a biztonság kedvéért én is csak homályosítva merem megmutatni, mielőtt valaki elokádja magát a képernyő előtt. Szóval először is ezt senki nem tudja, hogy igaz-e vagy sem, senkit nem nagyon foglalkoztat, nem nagyon foglalkoznak vele. Mindegy, elméletileg volt egy olyan nő, aki annyira meg volt bolondulva a mesterért, hogy halála után, már a boncolás után, mert a patológus az helyén találta az elméletileg levágott hímvesszőt, szóval valaki a halála után, egy nő, és a boncolás után elvileg levágta Rasputin micsoráját, és azt állította, hogy a levágott szerszámnak természetfeletti ereje van. Igen. És szájról akkor mondani kézről kézre terjedt,
és ma is megtekinthető az a levágott pénisz egy erotika múzeumban. Egyes elméletek szerint tényleg Rasputyiné, egyes elméletek szerint egy szarvasmarháé, nem lehet tudni pontosan. Eddig tényleg nagyon nem vizsgálta meg úgy nagyon senki, amit nem mellesleg meg tudok érteni. Hát nagyjából úgy ennyi lenne az ő története. Még nagyon sok mindent el lehetne mondani róla. Vannak nagyon durva dolgok is, amelyeket szándékosan hagytam ki ebből a videóból. Nem akartam feszíteni a húrt a YouTube algoritmusánál. És vannak olyan elméletek is, hogy nem a cári család, hogy valójában nem a cári családból került ki az ő gyilkosa, de a hivatalos és a ma is elfogadott álláspont az az, amit ebben a videóban is elmondtam. Szóval így nagyjából ennyi. Szerintem egy érdekes történetről van, vagy volt szó, nem hiába készült már számtalan film, sorozat és zene is róla a Boney M-től. Tényleg olyan, mint egyes részeknél, mint egy mese. Nem hiszed el, hogy ez valóban megtörtént. Én viszont nagyon szépen köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmet, további szép napot és estét kívánok mindenkinek, a következő videóban találkozunk. Addig is sziasztok!